Kedves közönségem, szeretném bemutatni nektek most a szurokfüvet. Ez vadon nő. A szurokfüvel kapcsolatban ezt nagyon nehéz szedni vadon, mert teljesen be van ülve a különböző más növények közé, és hát nem egy kényelmes, kellemes gyűjtése van, de nagyon egészséges növény, tehát fűszerezésre is tökéletesen jó, és hát az egészség megőrzése szempontjából is nagyon hasznos. És egyenként kell átválogatni, mert különböző más növényekkel együtt lehet gyűjteni, és hát esetleg nem belekerül olyan növény, amit nem kellene, hogy elfogyasszunk. Úgyhogy vadmajorannának is hívják, de az illata olyan, mint az oreganoé. Tehát a latin neve az valami oregano, majd mindjárt megnézem. Így. Tehát akkor a közönséges szurokfű, és ez az Origanum vulgare latinul, tehát valami köze van az oregánóhoz, de hát nem teljesen ugyanaz, és hát az egészségügyi hatásait mondom: a köhögéscsillapító, hörgő és hangszálgyulladás esetén, rekedtség esetén, étvágyjavító, görcsoldó, antiszeptikus, élénkítő, köptető, emésztést könnyítő, epehajtó, nagyon sok jó hatása van, gyenge vízhajtó, és hát izzasztó hatása van, ha valaki esetleg szeretne izzadni, vagy meg van fázva, beteg, és segíti esetleg ezeket a migrénes fejfájás esetén is nagyon jó. Hát egy ilyen 3 g teafüvet kell majd leönteni 2,5 deci vízzel, és akkor 15 perc után lehet fogyasztani a szárított drogját. De én szoktam nyersen is, tehát a friss növényt leforrázom, és akkor úgy fogyasztom. Ezt a növényt mindenképpen meg kell mosni, mert nagyon a földön ül, és hát mindenféle olyan anyag van rajta, esetleg csigák, vagy bogarak, vagy nem tudom én mik lehetségesek rajta, és ezért célszerű kicsit folyóvíz alatt átengedni, és akkor így fel fogom lógatni, és akkor megszárítom. És akkor még tovább folytatom a hatóanyag, illetve a gyógyhatásával kapcsolatos torokgyulladásra, de akkor a torokgyulladásnál ki kell hűteni, és akkor úgy gargalizálni. Ha valakinek nincs jó étvágya, akkor az étvágyát tudja javítani ezzel, hogyha ezt a teát issza. Nagyon jó idegnyugtató, szívidegesség ellen, tehát ha valakinek esetleg vannak ilyen panaszai, akkor este elalvás előtt igyon 1-2 csészényivel. Nagyon jó hat a szívre. Mellesleg a hormon működést is szabályozza, ezért nagyon-nagyon jó a pajzsmirigy
problémákra és más egyéb hormonális jellegű betegségeknél kiegészítésként 6-8 hétig javasolt. Aztán van még külsődleges felhasználása a reuma esetén, borogatásképpen. Csinálhatunk belőle gyógybort is. Egy ilyen 50 g szárítmányt egy liter fehérborban kell áztatni, 10 napig nem kell főzni, és akkor ez így étkezés előtt egy ilyen étvágyjavító. De egyébként fűszernövényként is lehet használni. Bedörzsölésre. Vannak ellenjavallatai is a várandós anyukáknak, várandós kismamáknak, hogy a szoptatási időszakban nem javasolt. Túlzott fogyasztása sem javasolt. 3 éves korig nem ajánljuk. 3 éves kortól higítva adható. Hogyha esetleg álmatlan a gyerek, vagy valami miatt ideges. Így gyönyörűen összeszedtem. Így, és akkor ilyen kisebb csukrokba gyűjtöm, és akkor felakasztom. Akkor mutatom a szétválogatásnak az eredményét. Vannak a kisebb fejek, ami a tányérban van, azokat majd így fektetve szárítom, de a többieket azokat felakasztom. És ott hátul az, amit kidobok. Azokra nincs szükség. Szurokfűteát fogok készíteni, friss virágzatból, illetve friss növényből. Így. Alaposan megmostam egy ilyen kisebb marékkal, és lobogó vízzel öntöm le. Hát egy olyan 2-2,5 deci körülbelül. És 15 percig hagyom állni. Ízesítsük mézzel. Nagyon kellemes aromás ízű tea.